Hungarian joke. Sztoria. Kálmán azt mondta, hogy 57 évig nem főztem neki jókai csülkös bablevest. 57 évig. Hogy hát a kocsmába vendéglőbe kap, azt mondja, de te nekem nem főztél 57 évig. Most elmentem Sopronba, hogy a Pistához mindig megyek, mint a kalauz, jövök, megyek. Ki van írva, hogy 50% olcsóbb a csülök. Na most vettem egy csülköt. A csülköt a hátizsákba levittem a kórházba. Jaj. A kórházból föl a lőverbe a csülköt. Akkor mondom, a csülköt nem teszem a frízerbe, vagy a jégszekrénybe, leviszem a pincébe, és föltettem a felső polcra. Majd, ha jövök Pestre, akkor hozom a csülköt. Megyek le a pincébe, nincs csülök. Hát mondom, elvitte a kutya a csülköt. De a pince az egy földes pince, nincs világítás, és egyszer csak belerúgok valamibe, hát ott a csülök, Jaj. de a nyesz kikezdte, a mennyét. Mennyét. Van egy állat, tudod, aki ragadozó. Az levette a polcról, és a csülöknek az egyik felét megzabálta. Már mondtam, nem baj. Azt mondja Tamás, Szani néni, ez mérges, ezt el kell dobni, ezt nem szabad megenni. Mondom, ide figyelj, ez 3 óráig fog főni a kuktába, ennek semmi baja nem lesz. Ezt tessék kidobni. Én megmostam a csülköt, megint a hátizsákba be, fölhoztam Budapestre. Kálmánkának, hogy legyen jókai bableves. Akkor megérkezem 10 órakor, hát mondom, akkor mindjárt berakom a kuktába, beteszem a kuktába, 2 órát fő, éjjel 12-kor még kemény volt. Akkor felhúztam a vekkert 1 órára, és akkor 1-kor fölkelek, és akkor már puha volt. Na, akkor 1-kor kiveszem a kuktából, hogy ugye akkor másnap a zsírt leszedjem, és akkor a szép, a cínhúst, ami a csülökben van, azt kiszedtem, és akkor elfeleztem. Azt mondta Fruzsi, jaj, ti esztek bableves, nekem is kéne. És akkor a fele csülköt, meg a fele bablét, azt lefagyasztottam, és levittem a Fruzsinak Sopronba. És akkor kellett volna hozzá bab. Hát de ilyen nagy bab kell hozzá. És hát akkor lőverbe keresgéltem, találtam 2006-os babot. Azt a fejtett babot. Fejtett babot. Az a nagy, finom. de ilyen nagy szemű. Ismerem. Akkor a babot 2 napig áztattam hideg vízbe. Micsoda. Akkor föltettem megint a kuktába, 2 órát főtt, míg megfőtt a bab. De akkor ott már nagyon jó lett. Úgyhogy akkor ez volt a bableves, hogy Sopron, ide-oda, De meg lett az a és még a menyét is jól lakott. Azt mondta a Kálmán, hogy hát ő ezt nem felejti el, Nagyon hogy, finom hogy bableves. 57 év után, és még a menyét is jól lakott belőle, vagy a görény, vagy én nem tudom, mi ette meg a felé. The soup was very good. After, what was it that ate half of it? It was like a weasel or A little possum or or something. yeah, or other. possum or something. And then what? A chook is a goose. No, chinook is it's like The leg leg of of De the jó, pig. nagyon jó. Oh, the leg of the pig. What is that called? That there's something in the Ham shape bone. ham something. Yes, the ham. Művész. Ham hog. That's why I like to So you know what she's saying? Yokai. Vagy a hamu. Famous bean stick is called yokai bab. I know, because you know what? That's why I like to go to Been asking for it all the time, and you didn't get it right. I love that. Nem fényképes a mobil. Az olyan, mint egy bográszgulyás. Azt szokták Most ez egy... így főzni, szokták ezt